Sejtették, hogy hamarosan életüket veszítik, és a városuk elpusztul. Három nappal később ugyanez történt Nagasakiban. Azóta, miközben a kormányok békéről beszélnek, a fegyverkezés ellenőrizetlenül folytatódik. Ma a világ nukleáris arzenája meghaladja a 30 ezer atombombát. Ezen bomb és a háborús kapacitás mindenütt növekszik. Ki hiszi, hogy a békét erőszak által fogjuk elérni? Hol van ma a hatalom, mely a leszerelésért és a világ békéért kiáll? Azért vagyunk ma itt, hogy világ békét követeljük. És a világ élet a nukleáris pusztítás veszélyének. Felszóltunk a bárpányok Magyarországon és tövődést, amely rendelkezik nukleáris arzenállal, kiváltképpen az Egyesült Államokat, Angliát, Franciaországot, Indiát, Izraelt, Pakisztánt, Észak-Koreát, Oroszországot és Kínát, akik a területeket foglalnak el, hogy azonnal
kezdeményezzenek tárgyalásokat a tartós békéért. Azt kérjük, hogy a megértés és a meggyőzés az ellenséges és háborús hozzáállás. Követeljük, hogy a jövőben senki sem azt kérjük, hogy felismerjük azt, ami mindannyiunkban közös, ahelyett, amiben különbözünk egymással. Kérjük azokat, akik a rombolás hatalmával rendelkeznek, hogy térjenek észhez, és utasítsák el az erőszakot. Úgy hiszünk, itt az ideje, hogy legyőzzük az erőszak minden formáját. Legyen az fizikai, gazdasági, fai, vallási, kulturális, szexuális vagy lelki erőszak. Úgy hiszünk, itt az ideje, hogy legyőzzük azt az erőszakot, ami a szívünkben gyökerezik. Mélyen hiszünk, hogy a béke